börtönbe a bitangokkal! Következik Boros Péterné, a magyar köztisztviselők, közalkalmazottak és közszolgálati dolgozók szakszervezetének főtitkára. Pakarod! Orbán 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 Pakarod! Én szép napot kívánok mindenkinek! Köszönjük, az meg! Mindenkinek, aki most itt van, mert úgy érezte, hogy eljött az az idő, amikor a gyermekeink, a magunk, az ország jövőjéért közösen kell fellépnünk. Köszönöm e tiltakozást elindító gimnáziumok pedagógusainak, a saját sorsukért aggódó diákoknak, a 737 iskola tantestületének, a szülőknek, a civileknek és szakszervezeti kollégáimnak, hogy én itt állhatok és szólhatok. A pedagógusok mellett válvetve láthatóan itt vannak az egészségügyi dolgozók, a szociális munkások, a katonák, a rendőrök, a tűzoltók, a művészek, a könyvtárosok, a népművelők, a kutatók, és itt vannak az önkormányzati köztisztviselők, a kormányhivatali dolgozók. Itt van tehát a teljes magyar közszolgálati közösség, és itt vannak a versenyszférából a velünk szolidáris szakszervezeti kollégáink. Jól látom, itt vagytok? Azért szólok, hogy erősítsem az összefogást, és azért, hogy kifejezzem az MKKS és az én személyes véleményemet a gyermekeink jövőjével kapcsolatban, amelynek minőségét a kétségtelenül kiemelkedően fontos oktatáson kívül a többi közszolgáltatás állapota, hozzáférhetősége is meghatározza. Itt ma közösen emeljük fel szavunkat az ellen, a vád ellen, hogy a közszolgáltatások csak vérszívói, fogyasztói a nemzeti jövedelemnek. Ez nem igaz, ezt nem hagyjuk. Nem igaz? Nem hagyjuk. Közismert tény, hogy az ország versenyképességének meghatározó feltétele a minőségi közszolgáltatás. Lehet ott minőségi közszolgáltatás, ahol nincs pénz krétára, fűtésre, gyógyszerre, kötszerre? Nem! Nem! Nincs pénz, mert az elmúlt 4 évben 1400 milliárd forinttal adtak erre kevesebbet. Az a rendőr! Hol vagyok? Börtönbe a piszkokkal! Azt üzente innen a felminiszter, hogy ne balhézzunk, hanem tárgyaljunk. Az elmúlt 5 évben folyamatosan ezt tettük, miniszter úr. De mire számíthatunk még? Életpályákat ígértek, de csak megosztást, rászedést, itt-ott kicsi bért,
máshol pedig bércsökkentést kaptunk. Börtönbe a piszokkal! A stadionokkal! Kaptunk ígéretet is! Ígértek tizedelést, létszámcsökkentést, intézménybezárást, és mehetnek a diplomások külföldre, vagy közmunkásnak. Ugye nem hagyjuk? Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Barátaim, kollégák! A mi tényleges munkáltatónk a kormány. Tehát tárgyaljunk, miniszter úr, mert lenne miről. Tárgyaljunk a dolgozói szegénységről. Tárgyaljunk a létszámhiányról, a törvénysértő napi 10 órás munkaidőről. Börtönbe vele! Börtönbe! Ugye tudja, miniszter úr, hogy a közszolgálati munkavállalók 70%-a nő, családanya, sőt, esetenként család fenntartó, és bizony közülük sokan nélkülöznek. Miniszter úr, és tárgyaljunk a lopásról. Arról a lopásról, amelyet Aquinói Szent Tamás tanításaiból ismerünk. Tudjátok, Aquinói Szent Tamás a lopás nemeinek felsorolásában első helyen említette. Lopás a méltó munkabér meg nem fizetése. Több százezer kollégánk 8 éve egy fillér fizetésemelést nem kapott. Így van ez az MKKS tagjai sorában is. A köztisztviselők, a kormánytisztviselők, a szociális dolgozók, a védőnök, a városüzemeltetők elszenvedői ennek a helyzetnek. Ez bizony igen-igen sokan rajtam is számon kérik, követelik kollégáim. Azok is, akik nem szakszervezeti tagok, hogy legyek harcosabb. Én vállalom. De ugye tudjátok, hogy sikeresek csak akkor lehetünk, ha bővítjük a szervezettséget, növeljük a taglétszámot, növeljük az erőnket. Összefogás! Mert tudjátok, mit kérdez legelőször a miniszter, ha történetesen leülünk tárgyalni. Azt kérdezi, hány embert képvisel ön asszonyom? Segítsetek, hogy azt mondhassuk, több százezer tagunk van. Barátaim, kedves kollégák, adjon erőt nekünk ez a mai nap. Vállaljunk közösen felelősséget azért, hogy a magyar társadalomnak minőségi közszolgáltatást akarunk. És azt akarjuk, hogy gyermekeink ne alattvalók, hanem szabad, öntudatos, alkotó emberek legyenek itthon, Magyarországon. Hajrá, szakszervezet! Hajrá, MKKS! Köszönöm, hogy meghallgattatok!